Én szeretettel köszöntök mindenkit, aki megtisztelte ezt a kiállítást. Még Óváry Géza életében terveztünk egy átfogó kiállítást, sajnos a mester betegsége megakadályozta ezt. Viszont éppen április 23-án, Óváry Géza 81. születésnapján létrejöhetett ez a korszakait átívelő életmű és emlékkiállítás. Én Diószegi Albert vagyok, a Márai Sándor Közművelődési Intézet és Városi Könyvtár igazgatója, egyben a Halászlelki Értéktárbizottság elnöke, és Óváry Géza bácsi majdnem szomszédja. Gyerekkorom óta ismerem, és megtisztelhető, hogy mindhárom minőségemben is felhívhatom a figyelmet arra, hogy micsoda nagyszerű emberek, művészi teljesítmények vesznek minket körül Halászlelken. A legjobb példa erre éppen Óváry Géza életműve, ami elgondolkoztat, gyönyörködtet, büszkévé és hálását tesz, hogy ebben a környezetben élhetek. Köszöntöm elsősorban a művész özvegyét, Mizséi Zsuzsannát, a gyermekeiket, Juditot, Zsuzsát, Gézát és az ő családtagjaikat. A kiállítás létrejöttében nélkülözhetetlen volt a város támogató hozzáállása, köszönet illeti tehát Szabó Tibor polgármestert, Nagy Barnabás alpolgármestert és a hivatal dolgozóit. Köszönet Kálóci Bélának, aki a szervezés motorja volt, és köszönöm munkatársaim segítségét is. És köszönöm a művészeknek is, akik összefogtak és részt vettek a képek tematikus válogatásában és azok kihelyezésében. A kurátor Verebélyi Diana festőművész, a segítők pedig Kálmán Csilla és Patkós Gyula festőművészek, akik szorosan követték Géza bá munkásságát, és akik gazdagon kaphattak szakmai és emberi útravalókat tőle. És körünkben van Erdély Éva, valamint Vég Péter festőművészek is, Óváry Géza pályatársai. Őket is szeretettel köszöntjük, és nem különben szeretettel köszöntöm, és fogadják szeretettel Ulman Zsuzsát, aki Ady Endre Vér és Arany című költeményét fogja szavalni, és azért éppen ezt, mert Óváry Géza éppen ezt az Ady kötetet látta el illusztrációkkal, amelyet büszkén mutogatott nekem is, és gyanítom a legtöbb műtermi látogatónak is. Ady Endre, Vér és Arany. Nekem egyforma az én fülemnek, ha kéhliheg vagy kín hörög, vér csurran vagy arany csörög. Én tudom, állom, hogy ez a minden, s hogy minden más hasztalan. Vér és arany, vér és arany. Meghal minden és elmúlik minden, a dics, a dal, a rang, a bér, de él az arany és a vér. Nemzetek halnak, s újra kelnek, s büszke bátor, ki mint magam vallja mindig. Vér és arany. Köszönöm szépen, Zsuzsa, és erről a kötetről van szó, ezt illusztrálta Óváry Géza, minden versciklus elé egy-egy grafikával. És most felkérem Nagy Barnabás alpolgármester urat, hogy tartsa meg köszöntő beszédét. Sok szeretettel köszöntök mindenkit Óváry Géza festőművész úr kiállításán. Külön tisztelettel köszöntöm Mizséi Zsuzsannát, Óváry Géza özvegyét és családját. Néhány nappal ezelőtt, amikor ifjabb Óváry Géza felhívott, hogy berendezték a tárlatot, és bezárhatom a városházát, akkor itt találkoztam Zsuzsa nénivel, festőművész úr özvegyével, és kedvesen megkérdezte tőlem, hogy megmutathatja a tárlatot, és néhány percet itt eltöltöttünk még a kiállítás megnyitó előtt, és végignéztük a különböző korszakait, illetve a festményeket és a szobrokat, és ez egy fantasztikus élmény volt számomra, és nagyon örülök neki, hogy Halászlelek kulturális életét ez felpezsdíti, és most mindenki megcsodálhatja ezeket. Nagyon szépen köszönöm, és fogadják sok szeretettel a kiállítást. Köszönöm szépen, alpolgármester úr. És ahogy mondottam, körünkben tisztelhetjük a pályatársat, Erdélyi Kvasznai Éva munkás díjas képzőművészt, írót, művészetszervezőt.
Kérem, villancson fel néhány érdekességet az Óvári Gézával való szakmai és baráti kapcsolatából, és azután megkérem Ullmann Zsuzsát, hogy ossza meg velünk Óvári Géza arszpoétikának is beillő gondolatait. Tessék így. Tessék. Hát azt hiszem, hogy katedrán edzett hangom van, úgyhogy valószínűleg így is hallani lehet, amit mondok. Tisztelettel és szeretettel köszöntöm valamennyiüket, és köszönöm, hogy lehetőséget kaptam arra, hogy ebben a szép környezetben egy néhány mondatot elmondhatok Gézáról, régi jó barátomról. Megtisztelő lehetőség ez számomra, Zsuzsának is köszönöm, hogy erre fölkért. Gézával, Óvári Gézával hova tovább 40 éve ismertük egymást. Egész haláláig követtem a munkásságát, mert ugye tudjuk, hogy most már a Facebookon, interneten minden napra készen látható. Bezeg nem így van azzal, ami egy kicsikét régebbi. Amikor tudtam, hogy itt felidézek egy néhány gondolatot Gézáról, akkor ugye szokásom szerint rögtön megnéztem a neten, mi van. Arról a bizonyos csepeli képzőművészkörről, ami mondhatom egy legendás képzőművészkör volt, nagyon nagy jelentőségű művészeket adott a magyar művészvilágnak, semmi nincs róluk. Semmi. Ők még azelőtt voltak, nagy internetezés előtti időszak. Úgyhogy valakinek azt hiszem, ez majd dolga lesz, hogy ezeket az ismereteket közkincsé tegye. Az egy csodálatos kör volt a csepeli munkásotthonban. Nagyszerű mesterek vezették a kört, olyanok, én nem ismertem, Ilosvai Varga Mihály, csak tudom, hogy vezette, meg korábban is nem tudom, hogy milyen jelentős művészek. Tóth Menyhért, akinek az arcképét tiszteletből megfestette, és Zsuzsa meg elhozta, hál' Istennek, Tóth Menyhért, és a felesége Lándori Angéla, aki szintén egy kiváló festőművész volt. Buna Konstantin és Mis Ádám vezették ezt a kört többek között. Én abban az időben jártam a körbe, amikor Mis Ádám volt a vezetője, és ebben az időben járt oda még egy pár olyan jelentős festőművész ember, művész ember, akinek most azért tudom elmondani egy néhányuknak a nevét, mert megtaláltam egy olyan meghívót, ami 1977-es. És 77-ben a Csepeli Képzőművészkörnek a 30. évfordulójára rendezett jubileumi kiállításra szólt a meghívó. Tehát ebből látszik, hogy a kör maga az 47-ben alakult. Meglepődtem magam is, hogy Jézus Mária, én Tóth Menyhérttel szerepelek egy meghívón. Na de ott szerepeltek még olyanok, mint Szlabej Zoltán, akit most pillanatnyilag nem köszöntött az igazgató úr, mert nem tudta, hogy későn érkezett, de ő is tagja volt annak a körnek, nagyon is tagja volt a körnek, és nagyon is jó barátságban volt Gézával, tehát ő is egy társ, egy alkotótárs. Vég Péter, ő itt van, vele együtt voltunk a temetésen is. Németh Miklós, már nem él szegény. Bakalár József, ő sem él. Lelkes András, nem tudom, hogy kinek számít az, hogy most én ezeket a neveket elmondom. Lehet, hogy valakinek talán ismerősek, nem sok van, még egy néhány. Körmendi Marianna, szintén nem él már szegény. Szegedi Péter, Marosiné Földvári Irén, egészen kiváló, naív művész. Mondhatnám, hogyha egy kicsit többet foglalkozna vele a magyar képzőművészet, akkor világhíres lehetne. Hely Márta, Mis Ádámnak a felesége volt, és illetve hát megvan, remélem megvan, és ő textilművész, Latki Margit textilművész, Szabó János nagyon korán meghalt fiatalember, és hát én is ott voltam ebben a társaságban. Gézának különösen Pantli Misi, Huber András, Budahelyi Tibor voltak a barátai, de hát még mások is, én őróluk tudom a leginkább. Sokszor láttam fényképet is, mostanában feltettél a netre is.
többször olyan képet én magam is megosztottam, ahol ezek a fiúk, akkor még olyan srácok együtt vannak. Hát Óváry Gézáról, itt Béla kérte, hogy egy-két gondolatot, ha esetleg mondanék róla, mint emberről. Hát nehéz, mert erre úgy nem is nagyon készültem, de egyébként szándékomban volt azt elmondani, hogy egy rendkívül szerény művészember volt. Amellett, hogy Isten áldott a tehetség, hát csak rá kell nézni ezekre a munkákra, csodálatos dolgokat produkált az élete folyamán, és állandóan utolsó percig rajzolt. Ahhoz képest nagyon szerény, halkszavú, azt mondanám, hogy olyan egyszerű viselkedésű ember volt. Soha nem nagyzolt, nem volt nagyra a művészetével, lehetett volna, de nem volt. Ő egy szerény ember volt, és ez nagyon szimpatikusá tette. Ilyen pedig jelentős, mint mondottam, sokoldalú művészember, sokoldalú rajzolt, festett. A festményei közül ott vannak a legrégebbi festmények, vannak ezek a szürreális festmények, egészen odáig, hogy számítástechnikai grafikák, jó mondom? Számítógépes grafikák. Hát ezeket naponta tette fel az internetre, és nem győztem csodálni, mert ebbe is bedolgozta magát. Naponta föltette például a rajzait, olyan rajzokat, amelyeket sokszor az elkészítés különböző fázisaiban is láthattunk. Sőt, még úgy is számozta őket, hogy első lépés, második lépés. Nem bánta, hogy először még csak azt látjuk, ahogy elkezdi. Nagyon érdekes volt ezt látni. Én végig kísértem figyelemmel, és sajnos, mivel nagyon is láttam, azt is láttam, hogy milyen nagyon rányomja a betegsége a bélyegét ezekre a rajzokra. Szomorúak voltak már ezek az utóbbi rajzok. Sokszor olyan keserűséget láttam rajta, de hiszen komoly és nehéz betegséggel küzdött. Valamikor még a 2000-es évek elején, 4-be vagy 5-be, az én saját galériámban is volt kiállítás a Gézának. Akkor grafikákat állított ki, azt én nyitottam meg. De most, amikor az ember megnyit egy kiállítást, akkor módja is van, meg szerintem kötelessége is, nagyon elmélyülni annak az alkotónak a munkásságában. Hát mondhatom, hogy ezt tettem. Nagyon-nagyon alaposan végig tanulmányoztam a jelképrendszerét, a kifejezés mikéntjét, a gondolatait, mert Gézára az jellemző, hogy nagyon is gondolati alkotó. Tehát a gondolat fontos számára, nem csak valami külsőség, valamit csak úgy megrajzolunk lár, ott mindig hordoz gondolatot a kép. Na most akkor Géza egy számomra nagy elismerést mondott, azt mondta, hogy Éva, te nagyon érted, hogy mit csinálok. Hát azóta is olyan büszke vagyok magamban rá, hogy ezt az elismerést megkaptam tőle. Nagyon sajnálom, hogy elment. Vég Péterrel, ugye, akivel most is itt vagyunk, ott voltunk a temetésén, ahol elbúcsúztunk tőle, és most ez az alkalom nekem olyan érzés, hogy megint búcsúzunk egyet Gézától. Ez is egy ilyen búcsú alkalom. Nem beszélve arról, hogy hallom véletlenül, pontosan a születésnapján zajlik most ez az esemény. Drága Géza, ott a mennyben, talán látod, vagy talán hallod, talán tudod, hogy most ilyen sokan rád gondolunk, nézzük a munkáidat, amelyek soha nem halnak meg. A test elenyészik, de amit így leteszünk az asztalra, az ott marad, és ha van érdeklődő, van művészet befogadó ember, akkor még nagyon sokáig láthatják az idő végezetéig, és tudhatják, hogy miféle
alkotó, mire gondoló alkotóember volt Óváry Géza. Hát ezzel a pár gondolattal emlékezem rá, köszönöm, hogy emlékezhettem, nem felejtjük el. Szeretjük és nem felejtjük el Gézát. Köszönöm. Géza bácsi gondolatai 2012. júniusból. Rajzaim és festményeim gyakorlatilag szürrealista mesék, ösztönös installációk, a tudattalan tudatalatti megnyilvánulásai, féktelen rajzi kreációk, a vonal izgalmas, rejtett kisugárzásával asszociálása. Figurális enteriőrök, melyek kétséget sem hagynak a világ pusztulásának tényéről. Az én meserajzaim nem mesék, csak elrugaszkodnak a valóságtól, és sajátos világomat teremtik meg. Megyek tovább ezen az úton, és rajzaimmal ösztönzök madarakat, embereket, hogy bátran repüljenek a jövő felé. Köszönöm szépen Erdei Éva és Ullmann Zsuzsa, és remélem nem veszik tolakodásnak, a kezembe szorongatok egy kötetet, illetve egy kéziratot. Ez egy általam írt verses kötek, és azért hoztam el, mert Géza bácsi az utolsó évében megtisztelt azzal, hogy illusztrálta ezt a kötetet. Most kiadásra vár, úgyhogy remélhetőleg még idén megjelenik. Úgyhogy 30 grafikát bocsátott rendelkezésemre, és nem csak engem illettek meg ezek a rajzok, hanem az utolsó éveiben a betegség alatt ő is nagyon sok grafikát teremtett ezáltal. Úgyhogy ezért nagyon hálás vagyok, hogy ez létrejöhetett. Ezt itt hagyom, és hogyha valakit érdekel, akkor belelapozhat, és remélhetőleg meg is jelenik az idei évben. De nem csak az én személyes kapcsolódásomat szerettem volna idehozni, de itt ül velünk Kálnoci Béla is, és olvasható lesz itt az életút interjú is, amelyet ő készített Óváry Géza 80. születésnapján, és akit most fel is kérek arra, hogy jöjjön, és saját, valamint a kurátor Verebélyi Diana festőművész szavaival méltassa Óváry Géza munkásságát. Köszönöm. Jó napot kívánok! Hát nagyon nehéz Erdei Éva után, ezek után a megható szavak után, gondolatok után megszólalni. Engedjék meg, hogy egy rövid történettel kezdjem, ami egy teljesen valós történet. Tavaly tavasszal, így áprilisban dolgozom a kertben, kicsit jobb volt az idő, mint most, és a ház előtt az utcán kerékpározik Óváry Géza. Úgy ismertük egymást, integettünk egymásnak, láttam, hogy megáll, és leszáll a kerékpárról, hát mentem a kerítéshez, aztán kimentem, elkezdtünk beszélgetni, és úgy megfeledkeztünk a világról. És beszélgettünk, és úgy észre értem, hogy már vagy 3-4 órája ott állunk az úttest szélén, és beszélgetünk. És úgy eltelt az idő, és azt találtam mondani, hogy Géza, hát ugye korban mi nagyon közel állunk egymáshoz, meg kell mondjam. Mondom, Géza, ezeket a gondolatokat meg kellene örökíteni, ezt meg kellene írni. Mit szólnál hozzá? Hát írjad meg, ez olyan jó, ez maradjon meg. És akkor a maga szerény módján, csöndes módján úgy ingatta a fejét, hogy hát igen, de hát most beteges vagyok, hogy most hát igen, de nem hiszem, hogy én írni fogok. És engem meg ez úgy piszkált ez a dolog, és mondtam, hogy te figyelj Géza, én fölkereslek téged, beszélgetünk, fölveszem majd magnóra vagy diktafonra, és majd készítek ebből egy interjút, vagy valamit írunk ebből. Hát még mindig ingatta a fejét, és várta, hogy mit szól, és egyszer csak azt mondta nekem, hogy hát ez egy szép ajándék lenne. Mondom, hát ajándék? Hát ünnep van ma, vagy mi van ma? Hát úgy elgondoltam, hogy áprilisban milyen ünnep van. Azt mondja, hát a születésnapom van. De Géza, ne viccelj, mondom, és hanyadik?
megint kicsit várt, hát a 80. Géza, mondom, ezt az interjút meg kell csinálni most már. Tudja, hogy meg kell csinálni, úgy éljek én. Egyébként is illik betartani, mert az ember elsőre ígér. És hát pár hét múlva fölkerestem, elkezdtünk beszélgetni, aztán egy második alkalommal folytattuk a beszélgetést. Ebből van egy 2,5 órás hanganyag, amit a család a temetés után elkért tőlem, és át is adtam, hogy maradjon meg a családnak, a Gézának a hangja, beszéde. Érdekes, hogy az ember, amíg nem jut el idáig, addig nem is gondol arra, hogy a párjának vagy a családjának a hangját megőrizze, vagy legalábbis nem mindenki gondol erre. Tény az, hogy elkészült az interjú, azt föltették az internetre, vagy a város honlapjára. Hát ez indított el bennünket akkor ősszel, ez az interjú, hogy hát akkor kellene ebből egy kiállítás. Csak hát ugye a hónapok múltak, ez már nyár vége volt, és hát decemberben Géza eltávozott, úgyhogy az őszi kiállítás elmaradt, akkor terveztük ezt, hogy majd tavasszal valamikor, és akkor már nem csak arról volt szó, hogy ez egy életmű kiállítás legyen, hanem egy emlékkiállítás, és hát több dátum ki volt erre tűzve, egyik alkalom ezért nem volt jó, a másik azért, amazért, és egy időpont maradt, és ezt kérem, higgyék el nekem, hogy így igaz. Egy időpont maradt, amikor a kastély is rendelkezésünkre áll, és nincsen a hétvégén esküvő, meg egyéb ilyen rendezvény, amikor a Jószegi Albert is itthon van, mert most 4 napja vagy 5 napja nem volt itthon, amikor a kurátor is itt van és ráér, mert ő egyébként egy alkotótáborban volt, és végén rábögtünk arra, hogy akkor ezt nem lehet máskor, mint hogy április 23-án, akkor mindenki itt van. És ez a nap volt a Gézának a születésnapja. Ma így ünnepeljük mi a 81. születésnapját. Hát lehet, hogy fönt rendezték el, így nem tudom, elgondolkodtatom minden esetre. Hát egy másik ilyen véletlen vagy nem véletlen, sajnos a kurátorunk Verebélyi Diana, aki egyébként Szentendrén él, és festőművész és szobrászművész, nagy tisztelője volt Gézának, és ők tartották is a kapcsolatot. Őt kértük fel kurátornak, hogy nyissa meg, és szakmailag ezt a kiállítást bemutassa önöknek. Megbetegedett, jelenleg lázas, elküldte nekem az ő beszédét, és arra kért, hogy én, aki részt vettem itt a szervezésben, én olvassam fel ezt önöknek. Úgyhogy a továbbiakban nem a saját szövegemet lesznek kénytelen hallani, hanem Verebélyi Diánának a kiállításról szóló kurátori megemlékezését. Óvári Géza életmű és emlékkiállítása. Óvári Gézával 24 éves koromban ismerkedtem meg azon a művésztelepen, amelyet itt szerveztek halászteleken 2011-ben, ha jól emlékszem. Feleségével, Mizsei Zsuzsával mindig hozták magukkal a jókedvet, bíztatást, ami egy művésztelepen nagyon fontos. Üde légkör követte lépteiket, ezért már akkor nagyon megszerettem őket. A további elmúlt 13 évben hatalmas tisztelettel és érdeklődéssel távolról a közösségi médián keresztül figyeltük egymás munkásságát. Géza 2017 májusában eljött a kiállítás megnyitomra Szentendrére, aminek nagyon örültem, ekkor tudatosult bennem, hogy ő mennyire támogat engem. Egy fiatal művésznek ez nagyon fontos, Géza pedig sok művésszel foglalkozott az éteren keresztül, megosztásaival segítette művésztársait. Ahhoz, hogy megértsünk egy alkotót, ismernünk kell a múltját és a gondolkodásmódját. Művészeti tanulmányait a Csepeli Szabadiskolában kezdte, ahol stúdiumokon keresztül fejlesztette tudását. Tájképfestészettel kezdte a pályafutását, itt egy pillanatra közbeszólok, a kiállítás azon a középső szakaszon kezdődik majd, ott vannak a legkorábbi képei, a tájképfestés, és gyakorlatilag, amiről majd később beszélni fogok még, ebbe az irányba halad az ő, hogy mondjam, művészi pályafutása különböző stílus irányzatokon keresztül. Tehát tájképfestészettel kezdte a pályafutását, ahogyan nagyon sok művész, köztük én is.
A tájképei, csendéletei egyszerűen szépek, szemet gyönyörködtetnek. Gézát idővel színdarabok, zenei művek, versek, novellák, regények is inspirálták alkotásai létrehozásában. Ismert dolog, hogy felesége Zsuzsanna írással is foglalkozik, közös életüket átszőtte az egymás iránti tisztelet, szeretet és együttműködés. Így készültek például Zsuzsa könyveihez Géza által készített illusztrációk. A két könyvet is megemlítem, Szivárvány a tenyeremen, az én diófasorom. 2006-ban Százdi Antal barátja felkérte Gézát egy Ady kötet illusztrálására, ez amit az imént mutatott Albert. Géza örömmel vetette bele magát Ady költeményeibe, ennek nyomán születtek grafikái, amelyeknek a vonalai szinte egybefonódtak a költő szavaival. A zene világa is megihlette őt, elsősorban a nagy klasszikusok, mint Bach, Vivaldi, Mozart és Verdi harmóniái. Mindemellett a művészt leginkább a belső töltésből eredő hangok, képek, gondolatok inspirálják. Kifejező eszközei, vonalai később szürreálisakká váltak, amelyek elvonatkoztatnak a valóságtól, ezért alkotásai megértéséhez, szimbólum rendszereinek dekódolásához a figyelőnek időt kell szentelnie. Gézát mindig is érdekelte az a filozófiai kérdés, hogy mi a véges és mi a végtelen. Grafikáiban, festményeiben és számítógépes alkotásaiban, érett korszakában ezekre a fogalmakra kereste a választ. Ha szürreális munkáiban elmélyülünk, új világok tárulnak elénk. Szimbólumai, például a szalagok, az időt vagy a végtelent is jelképezhetik. Ezzel pedig elvezeti a nézőt ahhoz a gondolathoz, ami a művészt foglalkoztatta. Az ilyen stílusú munkáknál nagyon fontos megértenünk, hogy az alkotóművei milyen jelentéstartalommal bírnak. Az sem meglepő, ha különböző történetet képzelünk az alkotások mögé, vagy egyszerűen gyönyörködhetünk bennük, hagyjuk szabadon úszni a gondolatainkat. A művészet festészeti formája így módon válik szubjektívvé, és éppen ettől lesz ez csodálatos műfaj. Géza munkásságára a tollal készült grafikák, olajfestmények a legjellemzőbbek, azonban szeretett kísérletezni az anyagokkal és a formákkal. Ennek eredményeképpen szép számban készültek kis plasztikák is konstruktív stílusban. Ha műalkotásai teljességét tekintjük, Óváry Gézának 4 egymástól jól elkülöníthető alkotói korszaka van, amelyek sorban egymás után következve születtek. Itt ez így látható nagyjából. De születésük után szinte mindegyik együtt élt a fejében, lelkében. E korszakok kezdeti időszakában a tájképek, a csendéletek sok elismerést hoztak neki, szinte mindegyik alkotása gazdára talált. Illusztrációs munkássága tollrajzok és festmények formájában teljesedett ki. Mindenközben intuíciói által vezérelve rengeteg szürreális alkotása is készült ebben a stílusban. Itt nagyon jellemző munkáira egy építkező rendszer, amely asztalokkal, lépcsőkkel, szalagokkal összekötött, bonyolult gondolati világot alkotva, itt-ott emberi formát, vagy jelképek halmazában emberi alakokat képeznek. Számomra ezek az alkotások a bonyolult emberi gondolatok, lelkiállapotok kibogozásáról, megértéséről és elemzéséről szólnak. Végül a leegyszerűsített, ez majd itt látható ebben a sarokban, a leegyszerűsített, letisztult, konstruktív világban találta meg lelki nyugalmát. Utolsó munkái ebben a stílusban készültek.
Számítógépes grafikái közül sokat olajjal meg is festett. Ezek a művek számomra a létezés kérdéseire keresik a választ, az érett ember bölcsességét jelzik. Külön műfajként említve ki nem hagyhatjuk a bronzban megformált értékes kis plastikáit is, ez itt mögöttem látható majd egy asztalon, amelyek a művész gondolatainak csodálatos tömörítése a valóságos, súlyos anyagban. Óváry Géza igazi művész volt, akinek az alkotás volt az élete, mert az olyan fontos volt számára, akárcsak a családja. Egyik nélkül sem tudott volna élni. Géza ma lenne 81 éves. Gondolom, ma is itt van közöttünk, nem csak az emlékeinkben. E gondolatok jegyében a kiállítást megnyitom. Köszönöm, hogy meghallgattak. Verebélyi Diana, a kiállítás kurátora. Köszönöm én is a figyelmüket. Köszönöm szépen, Béla, és köszönöm Diánának is. És nincs más hátra, mint ide szólítsam Mizsei Zsuzsannát, Óváry Géza özvegyét. Hozzám fog szólni néhány szót, és utána pedig gyönyörködjünk a képekben, beszélgessünk egymással, írjunk az emlékeimbe, és vigyük hírét a kiállításnak. Köszönöm szépen! Nézzétek el nekem, hogy remeg a kezem, remeg a lábam, a gyomrom görcsbe van, a torkomba gombóc van, a könnyeimet megnyelem. És most megpróbálok beszélni egy kicsit. Megköszönni mindenkinek, aki valamit is jó szóval, cselekedettel, a helyszínnel, bármivel nekünk most itt segített, hogy a Gézának a munkái, és ez a sok szép hozzászólás, ami történt, ez nekem egy életre való töltekezés fog maradni. Én egy rendhagyó köszönöm sorokat szeretnék nektek most felolvasni. Úgy szeretném átadni, ahogy a Géza megköszönte volna, ha itt lenne mellettünk, és utána pedig mondanék egy verset, amit én rontottam el. Köszönöm, hogy ilyen sokan, a barátaim is mind itt vagytok, ebbe a gyönyörű terembe, ahol pár éve egy családi esküvőn voltunk. Legyünk büszkék erre a helyre. Tibi, régóta ismerjük egymást, nagyon jó ember vagy, köszönöm a megtisztelő lehetőséget, minden jót kívánok. Alpolgármester úr, köszönöm a remek köszöntőjét, sok sikert a jövő terveihez, vigyázzon a városunkra. Dia, a betegséged miatt nem vagy itt, jobbulást kívánok, és örülök, hogy ilyen szép méltatást küldtél. A tehetséged óriási, élj vele. Jó, hogy megismertelek. Béla, a felkészülésed maximális, mint a riportnál is. Jó volt hallani az újabb előadásodat és a dia írását. Gratulálok, és egyúttal boldog névnapot kívánok. Ulmar Zsuzsi művésznő, hol vagy? Köszönöm a gyönyörű Adi verset, az édesanyám és az én egyik kedvenc versem volt. Az én művészi hitvallásom előadását is köszönöm szépen neked. Dió, örülök, hogy ismerhettelek. Írj, szervezz, zenélj, és maradj ilyen optimista. Évi, hol vagy? Megvagy. Köszönöm, hogy eljöttél, hogy beszéltél, hogy segítettél, és te tudod, hogy én milyen vagyok, ismersz, ne haragudj. Csilla, Csillukám, hol vagy? Te mindig aktív, vidám művész, fess még sokat, és tanítsd meg a gyerekeknek is a sok értéket. A munkádért külön köszönet. Gyula, köszönök minden segítséget, a textilt, a rendezést, és dolgozz többet, mert a tehetség a kezedbe van. A családom minden tagjának, hogy erőn felül egy szóra ugrottak és segítettek. Zsuzsi,
Judit, a keretek, üvegek és minden más berendezésnél, beszerzésnél, és persze a kiállítás rendezésénél. Jézus, te, aki kereteztél, festettél, cipekedtél, a paravánokat is megoldottad. Köszönöm, gyerekem. Köszönöm, gyerekek. Ja, fiam, a tipmixet ne felejtsd. Renátának, Lacinak, Zolinak a sok segítséget, írást, nyomtatást, rendezést, mindent köszönök. Feleségemnek, aki mindig azt mondta nekem, ne idegeskedjek, ez az ő dolga. Most volt benne része bőven. Még egyszer jó látni a munkáimat, és kérem az Istent, áldjon meg benneteket. És akkor most ezt a Géza mondta volna el, és most hallgassátok meg az én írásomat. A színes képek a paravánon most mocorogni kezdtek. Hol van a mester? Hiányzik. Nem érezne a festékillatot sem. Szemben a másik oldalon a grafikák zizegtek és suttogtak. Mi érezzük, mi tudjuk, itt van, halljuk a tolla sercegését. Nézzétek, ott van, ott ül az ablak előtt és rajzol. A szobrai már látják. A festett képek összenéztek, mégiscsak eljött. Itt van, látjuk. Tudta, érte vagyunk, itt neki ragyogunk. Jönnek a vendégek is, kell, hogy lássa, hallja. Most minden az ő világát idézi meg. És a grafikák, meg a képek visszasimultak a paravánra, némán várták, hogy a mester körbenézve most őket szemléje. Igen, jöhetnek a vendégek. Köszönöm szépen, hogy meghallgattatok.